A magyar kormány vállalja egy templom és egy iskola felújításában való részvételt a földrengés sújtotta Sziszeg-Monoszló megyében. Arról, hogy ezek melyek lesznek, egyeztetéseket folytatott Petrinyán Soltész Miklós, a magyar miniszterelnökség egyházi és nemzetiségi kapcsolatokért felelős államtitkára, Zdenko Lucic külügyi államtitkárral, illetve megtekintettek több megrongálódott templomot és iskolát is. A földrengés sújtotta Petrinyában egy iskola, Zsazsina településen pedig egy katolikus templom felújításában vállal részt Magyarország. Ez Soltész Miklós, a miniszterelnökség egyházi és nemzetiségi kapcsolatokért felelős államtitkára mondta el műsorunknak, a földrengés sújtotta közép-horvátországi Petrinyában január 13-án, ahol Zdenko Lucic horvát külügyi államtitkár fogadta és vezette körbe az érintett területeken. A zsazsinai templom, amelynek felújításában részt vállal Magyarország, 1778 és 1788 között épült, és Szent Miklós és Szent Vid tiszteletére szentelték fel, súlyosan megsérült a földrengésben, mint ahogy a Petrinya belvárosában található első számú általános iskola is, ahová több mint 400 gyerek jár. Az államtitkár felajánlotta továbbá, hogy a földrengés sújtotta területről 200 horvátországi gyermeknek a nyaraltatását is biztosítják Magyarországon, amit a magyarországi országos horvát önkormányzattal közösen bonyolítanak majd le. Szerintem ez egy természetes dolog, hogy közép-európai nemzetek egymásra számíthatnak, és akkor leginkább, amikor baj van. Márpedig most baj van, és tényleg nagyon szomorú pusztítás végzett itt, több száz házzal tette tönkre több tízezer embernek az életét a tavaly decemberi földrengés, meg hát a tavaszi is sajnos már. És teljesen természetes az, hogy ilyenkor Magyarország, mint ahogy tettük ezt más országok felé is, hogyha valamilyen természeti háborús katasztrófa vagy bármi volt, akkor megpróbálunk segíteni. Ez szolgálta Szijjártó Péter külügyminiszter úrnak a múlt heti látogatása, aminek eredményeképpen miniszter társával több dologról megállapodott, így akár a nagyon gyors segítségben, ami 56 fűthető lakó konténernek a szállítását szolgálta a MOL cégen keresztül, de ugyanígy fontos volt az, amit most valóban államtitkár társammal megtettünk tárgyaláson keresztül, több dolgot is megpróbálunk segíteni. Ilyen mondjuk aprónak tűnő, de a magyarországi horvátok közösségének a felajánlása, akik mindenképp szeretnek egy épület felújításához hozzájárulni, tehát egy konkrét épületet szeretnének támogatni, és ehhez el is indították a gyűjtést. Ugyanilyen fontos volt az elmúlt hetekben és most is magyarországi egyházak, illetve karitatív szervezeteknek a gyűjtése és már itt helyben a segítségnyújtása. Ugyanilyen fontos, hogy leginkább kik sérülnek a gyermekek. Tehát az ő lelki világukon amennyire tudjunk segíteni, ezért nyáron nem a Balatonnál, hanem egy kisebb tónál, a Velencei tónál 200 gyermeknek 10 napos nyaraltatását fogjuk vállalni. Szeretettel várjuk őket, magyarországi horvát közösséggel közösen a kormány meg fogja szervezni mindezt. A következő pedig a nagy lépés, sokan ismerik Reményik Sándornak a versét, ne hagyjátok a templomot, ne hagyjátok az iskolát. Éppen ezért Szijjártó Péternek a felajánlását most itt konkretizáljuk, és akár a zsazsinai Szent Miklós, illetve a Szed Vid templomnak a felújítását fogjuk segíteni, és Petrinyába pedig az egyes számú iskolának a felújítását, amint megtudjuk azokat a számokat, amelyek a felújításhoz szükségesek, akkor kormány előterjesztés elkészül, és utána pedig nyilván a támogatás is meg fog érkezni. Az államtitkárt Darinko Dumbovics Petrinya polgármestere is tájékoztatta a helyzetről és megköszönte a magyar támogatást, amely szavai szerint kiemelkedőnek számít mind gyorsaságban, mind mértékében. Horvátország legnehezebb sorsú és legszegényebb vidékén több mint 120 ezer ember életterét érintette a súlyos földrengés. Eddig 40 ezer épületről érkezett kárbejelentés, amelyek 20%-át életveszélyesnek minősítették.